Sziasztok emberek! Sziasztok emberek! Én SOS RPG vagyok. Mármint ugye a játéknak a neve, ugye, ez, és természetesen a csatornák neve is, ezért köszönök be így. Ezt a játékot én terveztem. Látjátok, hogy hitelesítsem nektek. Na, nem is akarom tovább húzni a szót, már is kezdem. 18 másodpercet beszéltem, már 21, 22, 23. 24. Jó van, látjátok, hogy ez a játék, egyébként én csak feltöltök rá a videókat, már nem is az a beta verziónál tartok. Majd mindegy, hát azt szeretném ezzel még megmutatni ezekkel a kis videókkal, hogy mennyit fejlődött a játékom egyébként. Szerintem láthatjátok valamennyi, hogy fejlődött. Láthatjátok, hogy bekerült a teknős, ami haszontalan, hogyha megölitek. Látjátok, nem kaptok érte semmit. De 2 lövés lelőni. Itt még természetesen itt volt a legelső dekoráció, a fa, amit nagyon szépen megcsináltam. Látjátok, ez a játék sokat fejlődött az alfa verzió óta. Egyébként július 13-án kezdtem el készíteni, és most már augusztus 5-e van. Ha tetszik a videó, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, mert és majd ti is kérhetek a játékomba dolgokat. Én meg azt természetesen meg fogom csinálni. Construct 2-vel lett készítve a játék. Láthatjátok még itt a piros szörnyeket, amik az beta verziónak az első verziójába, vagy bétámnak az első részébe került be. Őket 5 lövés lelőni, és 4 pontot adnak. Na, remélem tetszett a rövidke kis videójátékról, én SOS RPG is leszek. Sziasztok!